videókamera üzemmódban, zoom nem használhatok. Megcsinálnám. Gyere föl! Töki? És hogy dolgozod? És hogy dolgozod? Akkor. Na most itt... Tehát neked félni kéne a géptől, te hülye! Félni kéne a géptől, Töki! Töki! Na menj be! Maradj ott, itt vagyok. Hát így nem tudok dolgozni, ennyi. Na mennyire? Hopp! Na gyere egy picit ide. Gyere! Hoppi föl! Finoman! Na, tovább. Még mehet. De nekem most félni kéne, hogy Töki! Tovább. Töki! De nekem ilyenkor menekülni kéne a nagy hangtól. Ja? Ez hogy működik? Töki! Hát nem ide nem fél tőle.